Csak a mögötted lévő ajtó. Ne legyél cigány! Látom, ahogy Marci sír. Jössz olyan viccet. Te buzi! Nem baj, a többiek megcsinálják a generátort, hallod? Ezt a buzi, hallod? Föláldozom magam, nem érdekel, a többiek megcsinálják a generátorokat, rohagyj meg! Leszarom, akasszát! Szia Laci, leszoplak a pokorból. Ja, hello, baby. Hogy megfordul? De gyertek, Megyek előre! Ó. Geci! Hárma! De szétfolyik, aki a kezébe van, mi a fa... Mi megnőtt? Felbontsuk? Ígyunk egy... Nem, majd ez ünnepire. Hát de ünnepeljünk, Peti meghalt! Hát... Igen, bazd meg, meghalt Peti. Milyen helyekre az, amiket Peti vesz még? Ezért halsz meg. Oké. Ó. De be... Mitro! Gyerünk, Ózsán! Vízbe, Marci, vízbe, Marci! Ezt találtam meg. Gyorsan víz! Hogy csillagos kérdezésem van. Hogy? Azaz! Jó, szép. Vonattal lerázzuk! Szép fiú. Szép fiú. Szép fiú. Szép fiú. Szép fiú. Szép fiú. Elmenjünk a Fire Exithez, valaki? Én jövök, le is s***be menj. Ezzel át lesz folyni? Mi a büdös? Mi a büdös? Ó, igen! Mi van itt? Geci. Ez nagyon Itt komoly. vagyunk, hova mész? Szia! Hello! A Laci lehúzta a gatyámat. Hallottam. Jó. Ez kurva jó. Nincs fa... Ó. Peti olyan jó volt. Ja. Még itt van? Jaj! Nem látok semmit, csak téged, Marci. Fordulj meg! Jaj, meg mindig. I love. Jaj! Ne! I love. Jaj! Basz meg! Már ilyenkor eltűnik nyugi. Megpróbáltam... Na, Kríz! Itt halt! Hihetetlen vagy. Oh Ezért yeah! nem árnyék, nem vettem észre, hogy a palit fogtam meg, és nem az hallod, ajtót. azzal lehet vágni. Szita basz meg! Mi a büdös? Jaj, a Slenderman-t vágja le mögöttem! Azt vág le! Peti, élsz még? Szerintem nem! Ez itt Bazzeg.
Nem tudom, hogy bebír jönni. Úristen! Nem hiszem el. As. Most, hogy megöltem mindenkit, nagy boldogan egy dobozba be a fasz. Ah, Jó. hol vagyunk, srácok? Beikültök szarba ide. Én voltam, bocsi. Marci, mász már fel onnan. Nézd milyen szép. Az meg húzd már föl. Az Andris. Lebron. Úgy gondolkoztam azon, hogyha nagyon felemelitek a csatornát, Ráganyunk. akkor mehetne ilyen podcastezés. Podcastezés, én nagyon el tudnék baromkodni, csak azért mondom. Ha a jövőben nagyon felépítitek ezt, akkor ja. Na Ha podcastek nem, akkor én is akkor meg adnám, hogyha tényleg lenne valami kis community, kész nézne is. Olyan jó el tudnánk hülyéskedni. Nagyon. Hát, geci. Már vissza, már Már megyek Marcival vissza, mondom, már Marcival indultam. hajnali 5-ig is el lehet beszélgetni. Jó, csak azért ott az illegális dolgokat ki Marcival kéne már- szűrni majd a beszélgetésekbe, tudjátok. Amúgy igen. De azt teszi vicces, hogy majd izé kicsípoljuk. Megvan az, amikor És utána te meg 2 óráig megy egy izé sípolás. Csak mindig ilyen töltőszavak lennek, hogy ja igen, amikor ja, te is, amikor Emlékszem, amikor volt egy csávó, és így viccből kitettük a elnéztem, amikor találtunk a kislányt és meg 3 darab figyelj. Léka, hagyjad most Andris buzul nagy farkakról beszél a haverjai. Micsoda seggem van.